Sziasztok! Köszöntelek titeket a csatornán. Ma azt a kérdést járjuk körbe, hogy valójában mitől tojik a tyúk. Ismerős az érzés? Kimész reggel a kosárral, bizakodva benyúlsz a fészekbe, és semmi. Csak a szalma. Pedig a tyúkok ott vannak, esznek, kapirgálnak, jól is néznek ki, de a rántottához valót mégis a boltban kell megvenned. Első. A megfelelő fajta és típus kiválasztása. Az első hiba, amit sokan elkövetnek, nem a megfelelő tyúkfajtát és típust választják. Tojást akarsz? Akkor neked tojóhibrid kell. Őket kifejezetten erre a célra tenyésztették, a szervezetüket a maximális termelésre optimalizálták. Ha a tojás mellett a hús is fontos, a kettős hasznosítású tyúkok jelentik a jó kompromisszumot, de ők sosem lesznek olyan intenzívek, mint a hibridek. A dísztyúkok pedig? Ők a kert díszei, de tojástermelésben nem versenyezhetnek a gazdasági típusokkal. És ne feledd, a tyúk nem örök életű gép. Az első 2 év a csúcs, egy 3-4 éves nyugdíjastól már ne várj csodákat. Második, az üzemanyag. A kukorica nem minden. Itt van a legtöbb hiba. Sokan hiszik, hogy a búza meg a kukorica mindenre elég. De álljunk meg egy pillanatra. A tojás nagy része fehérje és víz. A gabonában viszont alig van lizin és metionin. Ez a 2 aminosav a tojás lelke. Olyan ez, mintha házat akarnál építeni, a gabona a tégla, de az aminosav a habarcs. Ha nincs habarcsod, hiába van egy hegyen téglád, nem lesz belőle ház. A tyúkot hiába eszik egész nap, nem lesz miből összeraknia a tojást. Hogyan etes okosan? Választhatsz kész tojótápot, ami kényelmes, de ha magadnak akarod keverni, akkor figyelj az arányokra. A titkos összetevő. Darálj a keverékbe takarmányborsót körülbelül 10%-ban. Ez a legjobb hazai fehérjeforrás. A magok. A kukorica és búza tritikálé mellé tegyél egy kevés napraforgót is az olajtartalom miatt. A házi keverékedbe tegyél szójadarát. Hőkezelt, szójadarát biztonságosan emésztik. Nyers szóját tilos adni, mert mérgező anyagokat tartalmazhat és csökkenti a fehérje hasznosulását. Ez adja meg azt a löketet a tyúk szervezetének, amitől üzembiztosan beindul a gyártósor. Mézpótlás. Ha puha a tojás héja, az segélykiáltás. Adj nekik takarmánymeszet. A sárgája titka, attól lesz az a mély, naplemente színű sárgája, ha kapnak bőven zöldet, lucernát, füvet vagy reszelt sárgarépát. A lényeg, a tyúk nem konyhamalac. A maradék és a szemes gabona mellé kell a plusz fehérje, különben csak dísznek lesznek az udvaron. Adj nekik tojótápot, vagy legalább 15-18% fehérjét tartalmazó darát. Ha a héja puha, az mézhiány. Jöhet a takarmányméz vagy a grit. Ne csak a zöldtől várd a csodát. A mély narancssárga színhez kell a jó minőségű kukorica és a karotinban gazdag kiegészítők, mint a lucerna vagy a sárgarépa. Harmadik, legyen világosság. A fény ereje. Tudtad, hogy a tyúk a szemén és a tobozmirigyén keresztül érzékeli a nap hosszát? A hormonjai csak akkor indulnak be, ha megvan a napi 14-16 óra fény. Télen ezért állnak le sokan. A megoldás? Egy egyszerű időkapcsolós ledizzó az ollba, ami besegít a rövid téli nappalokon. Negyedik, a folyékony tojás. A tojás 75%-a víz. Ha az itató akár csak fél napra is kiürül, a tyúk szervezete vészüzemmódba kapcsol, és a tojástermelés napokra leállhat. A friss, tiszta víz nem luxus, hanem alapfeltétel. Ötödik, stressz, a néma tojásgyilkos. A tyúk érzékenyebb, mint gondolnád. Ha a kutya kergeti őket, ha a szomszédgyerek riogatja a csapatot, vagy ha 5-en akarnak egyetlen fészekbe préselődni, elapad a tojás. Biztosíts nekik nyugodt, szalmával bélelt, félhomályos fészkeket, legalább egyet minden 3-4 tyúkra. Hatodik, higiénia. Élősködők stopp. Végül, de nem utolsó sorban, az egészség. Az atkák és tetvek szó szerint kiszívják az energiát a madarakból. A tyúk ilyenkor a túlélésre játszik, nem a tojásra. Legyen mindig porfürdőjük, hamu és homok keveréke, és tarts tisztán az ólat. Hetedik. A vedlés. A kötelező szervisszünet. Ha ősszel hullik a toll és üres a fészek, ne ess pánikba. Ez a vedlés. Ilyenkor a szervezet karbantartási szünetet tart. Tollat növeszt, nem tojást gyárt. De te is segíthetsz neki, hogy ez a folyamat ne hónapokig tartson, és a tyúk ne merüljön ki teljesen. Extra fehérje. Mivel a toll 90%-ban keratinból, azaz fehérjéből áll, ilyenkor drasztikusan meg kell emelni a takarmány fehérje tartalmát. Ha nincs meg a kellő bevitel, a tyúk szervezete kénytelen a saját belső tartalékait felélni, ami borzasztóan legyengíti az immunrendszerét a tél előtt. Foszforpótlás. A tollasodáshoz és az anyagcseréhez elengedhetetlen a foszfor. Ilyenkor érdemes AP17-et vagy más ásványi kiegészítőt keverni a keverékbe, hogy pótoljuk a hiányt. Olajos magvak. Emeld meg az olajos magvak arányát is.
A benne lévő olajok és speciális aminosavak nem csak energiát adnak a tollképzéshez, de az új tollazat is sokkal fényesebb, rugalmasabb és ellenállóbb lesz tőle. 8. Mikrotápanyagok. Vitaminok és nyomelemek. A tojástermeléshez nem elég a fehérje és a kálcium. A vitaminok és nyomelemek kulcsfontosságúak. D3 vitamin a kálcium felszívódásához szükséges, különösen télen, amikor kevesebb a természetes fény, a vitamin a tojássárgája és a nyálkahártyák egészségéhez, E-vitamin, antioxidáns, támogatja a termékenységet és az immunrendszert. Cink, mangán, szelén, a toll, a tojás és az anyagcsere egészségéhez. Megeszik a tojásokat. Néha, amikor a tojástermelés gyorsan csökken, automatikusan azt gondoljuk, hogy a tyúkok nem tojnak. Pedig előfordulhat, hogy egyszerűen elkezdik megenni a saját tojásaikat. Ellenőrizd a szalmát, hogy nem ragacsos-e a feltört tojásoktól, és próbáld meg korábban és gyakrabban begyűjteni a tojásokat. Figyelj arra is, hogy a tyúkok elég ennivalót kapjanak, és biztosítsd a kálcium utánpótlásukat takarmánymésszel, például Vitagrit vagy mészkőgrittel. Gyakran előfordul, hogy a tyúkok azért kezdik el enni a tojásokat, mert a héjból származó kálciumra van szükségük. Tippek. Ha kéztojótápot adsz, ezek általában benne vannak, de házi keverék készítésekor pótolni kell őket speciális premixekkel. Persze ne feledd, a betegségekre is figyelni kell. Egészséges tyúkokkal sokkal biztosabb a 100% tojáshozam. Összefoglalva. Jó gén, tápláló kaja, fény, víz, nyugalom, tiszta környezet, vedlés alatt extra gondoskodás és vitaminok. Ha ezt mind biztosítod, a tyúkjaid 100%-ban teljesíteni fognak.